Miért éppen Budapest? Budapest az ezerarcú város. Látnivalóinak és az általa nyújtott élményeknek nehéz néhány nap alatt a végére érni. Hatalmas területen nyúlik el, és domborzati sokszínűségét, a budai hegyeket, a Dunapartokat, a Margit-szigetet és a nyüzsgő pesti belvárost egyaránt érdemes mélyen megélni. Ez az a város, ahol a múlt beszél, a jövő pedig kopogtat az ajtón. Szemünk előtt elevenedik meg a múlt, a város történelmi utcáit járva, emblematikus épületeit nézve. A házak maguk is beszédesek, és mindegyik rejt magában egy-egy izgalmas történet. Budapest egyik fő vonzereje a valóban páratlan építészeti sokszínűség. A budai várnegyed házai elsősorban a barokk idején épült. Pest belvárosának utcaképét a 19-20. század eklektikus bérházai, szecessziós és modern épületei határozzák meg, de szerte a városban felfedezhetjük a római múlt, a középkori török emlékek, vagy éppen a 20. századi szociálnak nevezett építészet emlékeit is, amely izgalmas egyveleget ad. A város, mely a csodálatos Duna két partján terül el, a világ egyik leggyönyörűbb látképével kápráztat el minket, s nem véletlen, hogy ez a mesés látvány a világörökség részét képezi. A Duna partján három város élt és virágzott egymás mellett: Buda, a királyok székhelye, a 19. századtól erőteljesen fejlődő Pest, és a kissé álmos, de kedélyes, vendéglőiről és polgárságáról ismert Óbuda, melynek egyesüléséből született meg Budapest. Számos kulturális értékei közül az egyik legjelentősebb a Nemzeti Színház, mely külső megjelenésében egy hajó képzetét kelti, amely a Dunán ringatózik. Közvetlenül mellette a Művészetek Palotája számos építészeti díjat nyert 2005-ös megnyitása óta. A Lánchíd és a Margit híd között a Dunaparton található Budapest legismertebb holokauszt emlékműve, a 60 pár férfi, női és gyermek acélcipő, mely a Dunába lőtt magyar zsidók emlékére készül. Számos építészeti remekművet kereshetünk még fel, úgy mint a Vigadó, a Magyar Nemzeti Múzeum, de semmiképp se feledkezzünk meg a New York Palota impozáns épületéről és a világ legszebb kávéháznak nyilvánított New York kávéház. Budapest egyik legemblematikusabb épülete a Magyar Parlament. A kívülbelül gazdagon díszített országházat neogótikus stílusban tervezték, de reneszánsz és barokk jegyeket is visel, és ezek mellett a világ harmadik legnagyobb parlamentje. A belváros számos vásárlási lehetősége közül a Fashion Street és a Váci utca nyújtja a legizgalmasabb élményt. A legtöbb világmárka képviselteti magát, így érdemes végig sétálni egészen a központi vásárcsarnokig, ahol a friss zöldséggyümölcs mellett igazi szuvenír és hungarikum paradicsom tárul elénk. Érdemes felfedezni a belvárosi utcákat, tereket, hisz mindegyik rejt valami különlegességet. Az egykori zsidó negyed felé kanyarodva már távolról is látható Európa egyik legnagyobb zsinagógája, a két 43 méter magas tornyával. A tornyok gömbformájú záródása, a sárga és vörös téglasávok, a belső tér aranyozott díszítése mind a mór építészet hatását juttatja eszünkbe. És ha már a belvárost körbejártuk, akkor tegyünk egy kellemes sétát a budai várnegyedben és az elmaradhatatlan halászbástyán. A Gellért hegyről nyílik a legpompásabb és legteljesebb kilátás a városra, illetve itt található a Citadella, a Szent Gellért sziklatemplom és a Szabadságszobor is. Budapest, a felejthetetlen élmények városa. Gazdag történelmi és építészeti remekek tárháza és kulturális programok széles választéka található.
és ha eljön az idő, együtt csodálhatjuk meg újra, milyen szép is a mi város. Az elmúlt időszakban páratlan lehetőségünk nyílt arra, hogy megcsodálhassuk tündöklő városunkat háborítatlan formájában. Érdemes rohanó mindennapjainkba megállni egy pillanatra, és megcsodálni a minket körülvevő világot.